Na. 3 Marys. 3, nem 3. Azt hittem, hogy medvecsapdát láttak szemeim. Mi a fene folyik itt? Az emberek már ölik egymást. Mi meg se érkeztünk a buliban. Mi meg se érkeztünk és már nagyba gyilkolják egymást, hát ez hihetetlen. Egy percre veszem le a szememet róluk. Na mindegy. Ó, némán gyilkolják egymást, milyen aranyosak. Na ezt le lehet itt szedni? Nem. 3 Marys. És ott lesz még egy barlang bejárat. Jól elintézték őket. Firebomb nem kell nekem. Adjuk vissza a hölgynek. Oké. Nem akarok inni a testéről, bármennyire szexi. Na más nem is kell. Hirtelen mi lett ez a filterváltozás? Minél lopakodjunk. Persze most pont megmozdult a csáva, mindegy antimaterial rifle-vel szépen szétkapjuk az arcát. Franco. Akit kórusban beszélnek, nagyon aranyos. Összetartanak. Mindenki rendben? És követnek engem? Úgy fest. Hova kell mennünk? Oké. Ott történjük. Zsírkirály. És itt van egy barlang bejárat. Valahol felfedezni végre? Hol van az a barlang bejárat cuccos? Gondolom itt, hogy fel kell mennem. Csak egy túlszunk át előbb. Anyád! Kijesztetted belőlem a szart is? Miért hagytál engem, Joshua? Miért hagytál el engem? Megijedtem és még el is hagysz. Hát Joshua. Te egy igaziság. Hol az achievement-e? Meg felfedeztem minden területet. Nem? Valamit kihagytam? Nem. Akkor nincs achievement. Mert képződtem és nem is létezik. Ide lent már a shotgun-t kéne használni. Hülye kurva. Hajj meg! Király meghalt 80 dövés után. Ha! Hé! Miféle fekete nyelvet beszélnek ezek? Mordori sötét nyelv. Hé! Kurva. Így már nem is ellenségek, ez a Shotgun Sergeant, mert korábban meg kellett volna vennem. Már korábban. Én buta nem tettem. Adjunk egy órát, még belefér. Közben Joshua-ek lehetett totál... de tesz. Joshua-ek lehetett totál meghalnak. De nekem még van időm alukálni. Tegyük el azt is. Nem fogom szerintem sohasem használni, de tegyük el. Na, ellenségek még egyáltalán lesznek ebben a barlangban? Hogy nem? Hát okés. Ha nem, hát nem. Sikerült megkerülnem a izét? A felrobbantott területet? Merem feltételezni. Akkor ebbe az irányba kell mozognom tovább. Király. Oké, csak megijedtem, most csak az a bajom. És hogy a lábam mindjárt széttörik szerintem. De se baj. A Joshua vajon hová lett? Barátságosak vannak. Rossz irányba mennék?
Nem. Miért végezted ki? Jól tetted, de igazából nem adott rá indokot a csáv, hogy tényleg megöld. Mindegy, én nem hibáztatlak. Na, kik vannak itt? Valahol van egy ellenség. Na. Gyere csak ide, faszfej. Ha! Mit szólsz el? Jó, és semmit, mert elrobbant az arcod a száddal együtt. Oh. Ez már nem szól semmit. Te se fogsz megnyert. Király. Miért teszem el folyton a firebombot? Minek képzelem, hogy mi az? Antivenom az még kelleni fog. Azt hiszem. Na, bom! Mint a mellé ment volna, hé! Csak semmi nyúlkapiszka halálni. Azzal a tüzes karddal. Nem tudom, mit hiszeltem magadról. Nem tényleg semmi. És azt hiszem, mindjárt itt van az útnak a vége. Talán még lesz egy nagy harc, aztán utána tényleg találkozunk Salt Upon Wooddal, hogyha találkozunk egyáltalán. Ki tudja, ha jön. Bármi megtörténhet, ez a Fallout. Mi gyulladt itt fel? Spontán elégett? Előfordul. Előfordul sajnos. Győzelmet arattunk? Ó, nem baj, de kéne jutnom. Még vannak ellenségek. Gyertek csak, macskok! A szent szar, az beállt az arcomba. Mi a fene? Na, öld meg, aztán menjünk el. Összeesnek, ez rohadt vicces. Na. Szent szar, ezek rohadtul belém állnak. Nem frankol. Nem. Meghalt mind. Hát csak kutatom őket, úgy sincsenek semmi értékes. Szinte biztos vagyok benne. Azt hittem, hogy töltényt láttam, de tévedtem. Talán egy kis steampunk jól jön. No. Csak nem itt valami kis Salt Upon Wood barátunk. Szent szar, Joshua. You took advantage of us at New Canaan to drive us out. And like the dogs of Caesar you are, you followed us to Zion. And now you stand on holy ground, a temple to God's glory on earth. The only use for an animal in our temple is sacrifice. Kale wachene conserva o. You understand me, don't you? Don't you? Outman. Kunaman mad. He killed all white legs. You talk. You stop. Him hear you. You talk. Don't listen to this thing. His cries are those of a mad beast caught in a thicket. He gave no mercy to my family, and I will give none to his. He has a debt to pay for what he's done, and I've come to collect. And so he's chosen to cower in the water like a dumb animal. I want to take from them what they took from me, from my family. In this life, I want them to suffer. I want all of them to die in fear and pain. I want to have my revenge against him, against Caesar. Cézár már halott. I want to call it my own, to make my anger God's anger, to justify the things I've done. Sometimes I tell myself that these wildfires never stop burning, but I'm the one who starts them.
not God, not them. I can always see it in my mind. The warmth and the heat. It will always be a part of me. But not today. Go. Get out of here. Go back. Back to the Great Salt Lake. Szívesen máskor is a szar. Fuss csak, Ribant, fuss. That's it. It's finished. Thank you for Majdnem 2 szintlépés. staying with me. I couldn't have done this on my own. Let's go find Daniel. Tomorrow we'll be here soon. And there is much to do. Na, tovább erre. 69 a varázsszem. Király. Aki most csak kínosan nézzünk egymásra? Nem, király. And so it was that the conflict between the New Canaanites and the Whitelegs was finally resolved. The courier's involvement had tipped the scale, shifting the fragile balance of power. Demoralized by the Dead Horse and Sorrow's attack the courier and Joshua Graham led against them, the Whitelegs retreated to Great Salt Lake. Their days were numbered. Word soon reached the 80s tribe that the Whitelegs' spirit was broken, their war chief a dim shadow of his former self. By year's end, the 80s would overrun the Whitelegs' camps, scattering the tribe to the winds and claiming the Great Salt Lake for its own. The Sorrows fought beside Joshua Graham and the Dead Horses, eradicating the threat the Whitelegs posed to Zion. Seeing the courier convince Joshua Graham to spare salt upon wounds, the Sorrows learned that retribution could be tempered by mercy. Though he despaired at the Sorrows' loss of innocence, Daniel took some small consolation in the courier's lesson, and prayed it would take root. Having helped eradicate the Whitelegs from Zion, the Dead Horses returned to Dead Horse Point in triumph. They remained neutral toward the Sorrows, but as years went on, there were periods of competitive friction, even violence between the tribes. The New Canaanites, Daniel especially, intervened regularly as mediators, but found it difficult to reconcile the tribe's conflicts. The defeat of the Whitelegs in Zion marked a turning point in the fortunes of the Happy Trails Caravan Company. Every 2 months, the caravan met with the New Canaanites in Zion Valley to trade. Happy Trails soon returned to prosperity. The vigilance of the Sorrows and Dead Horses in defending southwestern Utah, initially startling to Happy Trails caravans, soon proved a blessing. The tribes united against the 80s, driving them back from Highway 50, and thus opening yet another trading route for Happy Trails caravans. Follows Chalk took the courier's words to heart and decided the big cities of the Mojave Wasteland and NCR were best left unexplored. Though he sometimes dreamed of distant lands, he continued to support his family at Dead Horse Point, and eventually, his wanderlust faded. The threat of the Whitelegs ended. Joshua Graham helped the Sorrows and Dead Horses tend to their fallen comrades and secure Zion. The courier's words had stayed Joshua's wrath in his darkest hour, and in sparing salt upon wounds, he was changed. While he continued to advocate militant opposition to the enemies of New Canaan, he sometimes showed quarter to those who crossed his family. Eventually, this new spirit would diminish the myth of the burned man in distant lands. A small price for the peace it brought to Joshua Graham. For years after the defeat of the Whitelegs, Daniel did his best to minister to the Sorrows' spiritual needs. Try as he might, he could not hold back the tribe's increasing militancy and reverence of Joshua Graham. Demoralized, he returned to his family and Dead Horse Point. His failures haunted him for the rest of his days. And with that, the courier walked out of the history of the tribes of Zion and back to the gathering storm of the Mojave Wasteland. Jó. Oké, végeztünk ezzel a DLC-vel, és nem volt ez olyan vészes. Nem tudom, nekem jobban tetszik a Dead Money, de mondom, ez se volt olyan rossz. És nem is tett meg az eszköztár, mikor
Felvettük azt a sok szart, szóval király. Departing Paradise. Végig kell sétálnom ezen a hosszú szoron. Úgy bármikor visszamehetünk Zionba, szóval... Szóval, ja. Akkor mész vissza, amikor csak akarsz. Ezeket meg nem biztos, hogy mind vissza tudom venni. Annyira nem is baj. Majd máskor visszajövök. Bár azért vegyük fel azokat, amiket tudunk. Vagy azokat, amik fontosak is. Fogod a detonátort. És ennyi. Majd még később visszajövök ezeket. Szóval, ja. Nem volt olyan rossz ez a DLC. Én szeretem. Akkor skacok. Szerintem ezeket visszapakolom szintén a Lucky 38 kaszinóban, szóval, de aztán nem mutatom meg nektek, mert halálunalmas lenne, szóval remélem tetszett ez a DLC végigjátszás, viszlát a következő résznél, ami lehet, hogy megint egy kis Mojave Wasteland-es kalandozás lesz, és addig is sziasztok!